És hogy ezt idéztük önöknek, Gyurcsány Ferenc ma azt írta, hogy nem kellene újabb pofont kapnia ahhoz a kormánynak, hogy észrevegye, hogy itt a vég. Gyurcsány Ferenc a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét. Hát egyáltalán nem úgy nyilatkozott most senki, hogy itt a vég a kormány részéről. Hát tart még a bujócska. Minél tovább tart a bujócska, annál fájdalmasabb lesz majd előkerülni és hát szembenézni az országgal. Ha jól gondolom, akkor a miniszterelnök úr 3 forgatókönyvet mérlegelhet ebben a helyzetben. A nulladik az nem megoldás, hogy nem változtat semmin, előbb-utóbb ez ki fogja kényszeríteni az élet. De ennek politikai oldalról lesznek áldozatai. Egy, vagy előbb-utóbb Matolcsinak mennie kell, ez szerintem be fog következni, csak időkérdése. Azt mondta, kérdés, hogy nem, sőt, fordítva, nem mond le, hanem fordítva. Jó, de hát tudjuk, hogy a helyzetnek nem ez a logikája. Természetesen. Én azt sem tartom kizártnak, amit sokan mondanak, hogy egy ilyen szituációban a teljes kormány cserélni kell a Fidesz frakciójának. Ennek őszintén szóval valóban kisebb esélyt látom. De nagyon nem lennék meglepve, hogyha a miniszterelnök fejében ott lenne egy harmadik forgatókönyv, látva, hogy milyen következménye lesznek ennek, hogy valamikor kora tavaszra egy előrehozott választásokkal még most megpróbálja mandátumát meghosszabbítani, amíg még talán van többsége. Ez az igazi kérdés. Hát még egyszer mondom, ennek jeleit még abszolút nem látjuk. Tehát ma a nagy találkozó után, ami órákon keresztül tartott, bár órákkal később kezdődött a tervezethez képest, kijöttek a szereplők, és azt mondták, hogy hadművelet folyik Magyarország ellen, minket itten megtámadtak. Ez a háborús vonulat, ez már másfél éve nagyon komolyan szerepel a kormányzati kommunikációban. Hát végül is vehetjük most ezt egy támadásnak, nem, hogyha bóbli kategóriába sorolnak minket. Nézd, válaszolni kellene arra a kérdésre, hogyha itt nincsen semmi baj nálunk, akkor miért vagyunk egy ilyen támadás célpontja, miért mi vagyunk egy ilyen támadás célpontja, miért nem mondjuk a Cseh Köztársaság vagy Lengyelország. Ráadásul hiába a magyarázkodás. Ennek nyilvánvaló következményei vannak, amit történik. Hát ha más nem maga a forint árfolyamnak a folyamatos esése, mai zuhanása. Nem gondolom, hogy azt a sok százezer devizahitelest, azt a sok tízezer vállalatot, amelyiknek ez brutális károkat okoz, azt meg fogja nyugtatni Selmeci Gabriella, mondjuk úgy, hogy hát nagyon egyszerű lélekre való magyarázata, amit itt el fog mondani. Hát itt családok fognak tönkre menni, itt vállalatok fognak tönkre menni. Ők azt kívánják, hogy valaki álljon velük szembe, és mondja el, hogy kérem szépen, változtatni fogunk ebben meg abban, hogy maguk nyugodtabbak lehessenek. Ha nem mondják, még nagyobb lesz a baj, és még nagyobb beavatkozás kell előbb-utóbb. Most az jutott eszembe, hogy amikor tavaly év végén politológusokkal úgy elemeztük, zártuk az évet, például Kéri Lászlóval, és tőle is megkérdeztem, hogy meddig tart még, vagy meddig tart ki az a fajta magyarázat mindenre, a jó időre, a rossz időre, a pénzügyi gondokra, az adógondokra, a költségvetési mindenre, hogyha egy Gyurcsány Ferenc. És az már mint a mumus, és aki mindennek az okozója. És gyakorlatilag a politológusok azt mondták, hogy ennek vége, tehát hogy ezt már sokáig nem hiszik el az emberek. Tehát most már a mai napon tényleg nem utaltak arra, hogy ön lenne itten a mumus, tehát ön okozta volna a mai nap fordulatát. Úgyhogy jelentük, ezzel más ellenséget kell keresni. A legnagyobb ellensége ennek a kormánynak én szerintem önmaga, és hát azok a realitások, amelyeket nem akar felismerni. Hogyha azokból a számokból indulunk ki, amit nagyjából mondanak, hogy egy 1400 milliárdos visszavágás kellene. Abból ez a költségvetés legjobb esetben is talán 800-at tett meg, ráadásul tudjuk, ez Békesi László nagyon szépen elmondta előbb, hogy ez egy megalapozatlan költségvetés, akkor van egy 600 milliárdos luk, vagy annál még több. 600 milliárd nagyon sok pénz, az nagyjából 2 havi nyugdíj, az több, mint amennyit mi egy évben közoktatásra fordítunk. Több, mint 2-szer annyi, mint felsőoktatás, ez nagyon-nagyon sok pénz, és közben nincsen már elvehető pénz a magyar rendszerben, mert ezzel a nem ortodox gazdaságpolitikával lényegében lerabolták úgy a tartalékokat, hogy közben egy tapottat sem mentünk előre, sőt, nem akarok senkit sem ijesztegetni, de itt olyan választások elé fog kényszerülni ez a kormány, mint a görög kormány, ahol előbb-utóbb
vissza kellett vágni a nyugdíjakat 10-20%-kal. Vissza kellett vágni a közalkalmazottak bérét 10-20%-kal. Ezek pokolian fájdalmas intézkedések. De sehol máshol nincsen már nagyon pénz. Le kell mondani a kormánynak az egykulcsos adó látszatáról is, és világossá kell tenni, hogy a szektorális adók kivezetésének a másik oldalán a magasabb jövedelműeknek egy lényegesen magasabb adókulcsal is kell adózni. Amikor ezzel szembesülni fog az ország, márpedig ez el fog jönni pár héten, pár hónapon belül, mert le kell majd tenni egy javaslatot az IMF asztalára. Ez a programunk, ehhez kérünk hitelt. Ha valaki építkezni akar, akkor azt mondja az valamelyik banknak, hogy ezt akarom építeni, ehhez kérek hitelt. Itt is ez a sorrend. A kormánynak mondania kell majd valamit az IMF-nek, hogy ezt támogassátok meg, és akkor jön a nagy szembesülés azzal, hogy vége a adóvázásnak. Na de ha valaki, akkor ön ezt pontosan tudja, vagy jól tudja, hogy ebbe bele szoktak bukni a miniszterelnökök. Nyugat-Európa legtöbb miniszterelnöke, aki behívta az IMF-et, az megbukott. Van egyébként ellenkező példa, de inkább a mi régiónkban, hozzáteszem. De az IMF itt inkább csak, hogy mondjam, a betegség tüneteinek a nyilvánvaló válása. Nem az IMF-ről van itt pontosan szó. A piac is közvetített egy elvárást, ezt nem hallotta meg a kormány másfél éven keresztül. Ugye az a bonyolultan teszi, üzenget, elemzőkkel, másokkal. Ha ezt nem hallja meg a kormány, akkor a végén bajba kerül az ország, és nem marad neki más mencsvára, mint elmenni az IMF-hez. De nem az IMF kényszeríti ki ezt a döntést, hanem a helyzet, hogy stabilizálja az országot, és azt mondja az IMF, ha megértetted a helyzetet, van programod, akkor tudok mögéd állni. Azt mondja, hogy bonyolultan üzenget a piac, de hogy üzenget bonyolultan. Tehát gyakorlatilag nincs élő ember sem a határainkon belül, aki közgazdaságtannal foglalkozik, sem határainkon túl, aki nem mondta volna azt, hogy a magánnyugdíj pénztári vagyonok államosítása az egy veszélyes dolog, nem csak mert polgárjogi szerződésekről beszélünk, hanem az a pénz, az egyszer kell, azt vissza kell adni a kedves megtakarítóknak, mert hogy az övéké. Na, az a pénz már nincs. Ugyanígy a banki különadóra, tehát a szektorális különadókra, ugyanígy a végtörlesztésre. Mindenki azt mondta, hogy a bankrendszer tönkretenni, leáll a gazdaság. Befagy a hitelezés, leáll a gazdaság. Megtörtént. Ezek nem voltak bonyolult üzenetek. Igen, de ezeket egy jó darabig el lehet engedni az embernek a füle mellett, amíg ha növekvő hozamelvárásokkal, kamatokkal, de még hajlandók állampapírokat venni. Ezekről mindig gondolhatja egy a maga erejében hívő miniszterelnök, hogy ők nem jól látják a dolgot, ők nem értik, majd ki fogjuk nőni ezeket a problémákat. Az én gazdasági miniszteremnek a programjával, amely mögött az én politikám áll, majd átvészük ezt a nehézséget is, majd másfél év múlva azt fogják mondani, hogy na-na, mégiscsak nektek volt igazatok. Ezt lehet mondani, de amikor befagynak a piacok és nem hajlandók finanszírozni bennünket, vagy csak mint, ahogy látjuk, pokoli kamatokkal, és az ember beleszorul, hogy egy intézménnyel találkozzon, az egy gyökeresen másik helyzet, mert ott már nem üzengetnek. Azt mondják, hogy igen, ezt elhiszem, igen, ez működni fog, igen, ezt tudom hitelezni, vagy ezt nem tudom hitelezni. És erre a programra Orbán kormányának kell felkészülnie, mikor ők ide fognak jönni. Azt mondták, hogy decemberben kezdik a tárgyalásokat, hogyha jól értem. Addigra elő kell venni egyetlen egy A4-es oldalt, több nem kell egyébként, hogy legyen a miniszternél vagy a miniszterelnöknél. Ezt fogjuk csinálni. Ezt meg kell mutatni az országnak is előbb-utóbb. És annélkül, hogy minimális kárörvendés lenne bennem, őszintén mondom ennek, itt csak rossz és még rosszabb közül választhat ez a kormány, ami a dolognak a társadalmi, politikai következményét illeti. Innen már nincsen jó megoldás. Itt már nem lehet kinevezni még egy szóvívőt, aki elmagyarázza nekünk, hogy ez miért jó. Vége van a történetnek. Ön nálamnál egész biztos jobban ismeri Orbán Viktort. Ön szerint le fog mondani? Az ember akkor mond le, amikor megérti, hogy nincsen tovább. Én is akkor mondtam le. Mindenki akkor mond le. Az adott helyzetben elveszítette a társadalmi és vagy politikai többségét. Én akkor mondtam le, amikor a 2008 utáni három kiigazító nagy válságcsomag harmadik eleméhez már úgy láttam nincsen többségem. Akkor mi egyébként nagyon ortodox megoldásokkal, hogyha úgy tetszik,
brutális költségcsökkentéssel menedzseltük, azt hiszem nagyon helyesen, azt a válságot. Az elsőben elvettünk 600 milliárdot az első évben, mindjárt 2009-ben, a másodikban talán, ha jól emlékszem, 400 milliárdot, a kettőben együtt, három év alatt közel 3000 milliárdot, és még az sem volt elég, mert vagy 7%-os volt a GDP csökkenése 2009-ben, még hozzá kellett nyúlni valamihez, és láttam, hogy ehhez nincsen támogatottságom. Ez történt egyébként Berlusconival. Orbán Viktornak van támogatottsága. Görögországban Papandreou nem veszítette el a parlamenti többségét. Ő más veszítette el. Ez a másik helyzet. Amikor az ország megy ki a miniszterelnök mögül. Hiába van többség. A közvéleménykutatási adatok szerint az ország sem ment ki a miniszterelnök mögül. Ma még, igaza van. Ma még. Hogy van-e akkora támogatottsága ennek a kormánynak, mint olvassuk egy olyan helyzetben, hogy nagyon-nagyon-nagyon sokan félnek ettől a kormánytól, ezt nem hiszem, de abban igaza van, hogy ma még van támogatottsága. Épp azért gondolom azt, hogy racionális megfontolás lehet előrehozott választásokat tartani. Most, amíg még van támogatás, most ráfogni a világra, hogy ilyen helyzetbe kerültünk, adjanak nekem felhatalmazást, hogy ezt megcsináljam. Ennek nem én vagyok az okozója, hanem a világ. Legalább közepes őszintességgel azt gondolom, kibekkelheti elméletileg a miniszterelnök egy márciusi választásokig, és akkor önti ránk az összes következményt annak, amit jön. Én délután egy-két közgazdával végigbeszéltem, miután tudtam, hogy önhöz fogok jönni, hogy mi a csuda az, amit lehet. Mi a csuda az, amit lehet tenni. Most őszintén, ha mi lennénk kormányom, akkor mit mondanánk? Most ugye azzal nem megyek sokkal, hogy azt mondom, hogy Orbán magának kereste a bajt. Hogy most őt hibáztatom, mert a nap végén mégiscsak csinálni kell valamit, és be kell önnek valljam, hogy könnyű megoldást, amit a választók jó szívvel fogadnának, amit könnyű velük elfogadtatni, és van már tapasztalatom, hogy mit lehet és mit nem, már nem találtunk. Nem látok olyan lépést, ami nagyon jelentős társadalmi csoportoknak ne fájna sokkal jobban, mint bármi az utolsó 4-5 évben. Egy miniszterelnöknek ezzel szembesülni egyébként pokoli, különösen akkor, hogyha egyébként Orbánnak egész politikája, ennek az ellenkezőjére épült. Nekem a reformpolitika 2006 után, vagy ha úgy tetszik, a költségvetési megszorítások, egy egyensúly teremtése, ez nem állt szemben az én világnézetemmel. A reformpolitika különösen nem. Orbánnak ez szemben áll. Erre épül a jobb oldalnak bizonyos értelemben a teljes etosza. De nem ura ő most már ennek a helyzetnek. Ennek a helyzetnek Magyarországot hitelező, döntően külföldi intézmények, bankok az urai. Minél előbb a miniszterelnök úr ezt megérti és programot ad, annál kevesebb kárt okoz önmagának is az országnak. Tehát a legvalószínűbb forgatókönyvnek az előrehozott választásokat tartja. Valakinek azt mondtam ma, hogy ha én a Fidesz tanácsadója lennék, itt elnevette magát az, akinek mondtam, mert nyilván, majdnem nem, én is, már igen. Nyilván nem lennék. És akkor a Fidesz szempontjai érdekelnének, akkor azt mondanak, hogy a Fidesz szempontjából egy mostani választás, az több eséllyel kecsegtetni egy 2014-es. Az ország szempontjából, amikor már ez a kormány sokkal kevésbé tud kormányozni, az ellenzék meg még nincsen felkészülve. Ráadásul, ami még ennél sokkal-sokkal fontosabb, nagyon gyors intézkedések sokasága kellene, nem pedig egy választási kampány. Az ország szempontjából az a jó, hogyha ez a kormány, vagy a kormányzó párt megrázza magát, tudomásul veszi a helyzetet, és végre felelősen, ahogy tetszik, ortodox módon, ahogy a világban ez szokásos, végig csinálja ezt a programot egy-két év alatt. Fú, de tehát szintén politikai szempontból ön szerint azt egy politikus, egy politikai párt túléli, hogy kiáll, és azt mondja, hazudtunk éjjel-nappal, és így tovább. Én úgy láttam, hogy ebbe gyakorlatilag egyenes út vezet innen a bukáshoz az ön példájában. Tehát, hogy elfogy a levegő és a politikai támogatottsága. És most ez esetben a Fidesznek, vagy a miniszterelnöknek ki kellene állni, és azt kellene mondani, hogy nem igazán, amit mondtunk, hogy itten Európa, meg mindenki támadott minket, mi meg Schaller, meg Koki, meg nem tudom mi, az unortodox gazdaságpolitika az úgy rossz, ahogy van, tök hülyeséget csináltunk, és akkor most mondjuk a tuti frankót. Hát ezt nem lehet túlélni. Nézze, ennél egyelőre egy picivel kevesebben is beérnénk. Az nem lehetséges, hogy a miniszterelnök úr nem áll elő. Az nem lehetséges, hogy bújdokol folyamatosan, hogy szóvivőt és minisztert küld ki, hogy nekünk beszéljen. Az ország bajban van, ő az ország miniszterelnöke. Ide kell jönni, és azt kell mondani, hogy a következőket szeretném csinálni.
Az a miniszterelnök, amelyik ilyenkor bújdokol, az nem érti, hogy az ország tőle vár válaszokat. Ez baj. Szerintem ezt abba kellene hagyni a miniszterelnök úrnak, mert magának is árt, meg az országnak is árt. Egyébként pedig önnek igaza van. Ez az egyik legnehezebb terhe a politikusnak. Én ennek a felét megpróbáltam, hogy legalább önmagunkat szembesítsük azzal, hogy nem folytatható tovább. Abból a történetből egyébként nem azt kell megtanulni, én szerintem egyikünknek sem, nekem sem, hogy nem kell szembenézni a helyzettel, hanem még egyértelműbben, még nyilvánvalóbban, még nagyobb nyilvánosság előtt az ország kihozzanodik. 20 év után talán eljutunk odáig, hogy érteni fogják az emberek. Józan, nyugodt, felelős, nyugatos politikára van szükség, és nincsen ingyen ebéd. Végtelenül sajnálom. Ennyink van, ebből kell építkezni, és mi erre tudunk programot adni. Na de látja, hogy ha például ezt mondja, vagy ezt mondta az elmúlt másfél évben a kormány, hogy nincs ingyen ebéd, és ennyink van, és ennyit tudunk adni, és akkor nem lesz korkedvezményes nyugdíj, akkor erre ugye nagyon komoly méretű társadalmi csoportok mozdultak meg, szerveztek demonstrációt, mert hogy szerzett jogaikat féltették. Akkor most melyik tétel az igaz? Maradjon meg a szerzett jogom, vagy lásd rokkant nyugdíjak és azok felülvizsgálata, vagy pedig nincs ingyen ebéd, ennyi van, ennyit tudunk adni. Ugye azt hiszem, hogy azért van nehéz helyzetben a mostani kormány, mert folyamatos kettős beszédet alkalmaz. A felszínen úgy tesz, mintha nem lennének brutális kihívások és gondjaink és nehézségeink. Mögötte pedig egyébként egy átkozottul kemény megszorító politikát folytat. A kettő nem jön össze az embereknek a fejében. Most vagy minden borzasztóan jó, és rendben van, ahogyan mondja ezt ma a miniszter, hogy a legjobbak között vagyunk, de akkor mi a csodának csinálják mindazt velünk, amit csinálnak? A nyugdíjasokkal, a tanárokkal, a műteni nem tudó kórházakkal, de hadd nem menjek bele, mert ezt úgy is tudják, és most én nem akarom őket froclizni. Ámítottuk egymást az elmúlt 20 évben politikusok és választók kölcsönösen bizonyos értelemben. Akkor lesz jó az országnak, hogyha mind a ketten fölébredünk. Az ország is, a választók is, meg mi politikusok is. Aki előbb megtanulja a leckét, az korábban kerül ki a bajban. Persze, aki most van kormányon, annak nehezebb, mint aki ellenzékben van, mert övi a felelősség, és borzasztóan nyomja az a felelősség, hogy mit mondott az elmúlt nagyon-nagyon-nagyon sok évben. Hát ahhoz képest valóban, hát hogy mondjam, ez a hazugságok sorozatának beismerése lenne, hogyha elő tudnának, előmernének állni, de még egyszer mondom, úgyis lelepleződnek, így vagy úgy, akkor pedig jobb beleállni, erőt mutatni, de azt még mindig megbocsátják a választók, azt hiszem, vagy sokkal inkább, mint a bujdoklást. Nem tudom. Nem tudja. Már gondolkodtam rajta, tehát előállok és azt mondom, hogy nem mondtam igazat ekkor és ekkor, vagy pedig előállok, tehát nem bujdoklás, előállok, és valahogy lelepleződöm, hogy ez az ötletem nem volt jó, és sokáig tartottam, és magyaráztam, hogy ez jó ötlet, akkor még mindig tudok rá egy kommunikációs választ találni, hogy egyébként ez jó ötlet volt, csak emiatt, meg amiatt, a Gyurcsány miatt, a csontvázak miatt, az elmúlt 8 év miatt, az elmúlt 20 év miatt nem jött be. Tehát azt ki lehet magyarázni. Az előállásnál már nincs magyarázat, a beismerés. Azért vagyunk ma bajban, mert miután az IMF-hez fordultunk egy héttel ezelőtt, ugye, nagyjából, és erre egy pillanatra mindenki megnyugodott, hogy na, belátják. Belátják, hogy amit eddig tettek, az nem volt jó. Ehhez képest utána egy héten keresztül azt üzenték a világnak, hogy ugyanazt fogjuk folytatni. Ez ma már nem megy. Én leszek az utolsó, aki kommunikációs tanácsot ad politikai riválisának, a mai miniszterelnöknek. Tehát ugye azt mondani, hogy nézzék, nagyon sok bonyolult vitatott lépést tettünk az elmúlt másfél évben, azért tettük, mert azt reméltem, hogy meg tudom óvni önöket azok a nehézségektől, amelyek tudom, hogy mit jelentenek a magyar családoknak. Megtettem mindent ennek érdekében. Időnként a világgal szemben. Másfél év után azt látom, hogy nem lehet ezt elkerülni. Ezért a következő intézkedéseket kell tenni. Ez nem olyan igen nehéz, és biztos vagyok benne, hogy sokkal többen megbocsátanák ezt, mint azt a fajta bujdoklás, mint amit most művelnek. Én sokkal kisebb ára lenne, mert még egy darabig elmondják, hogy semmit nem kell változtatni, és mi a legjobbak között vagyunk, közben bovlivá minősítenek bennünket, és 315 forint a forint, és lassan nem lesz, aki tudja fizetni a deviza hitelét, hát akkor azt hiszem, hogy nem egy ilyen minősítő intézet lesz, hanem több, el fog menni
minden lehetőség, hogy kilábaljunk ebből a bajból. Hát ezt nem tudom, hogy mondjuk a Fidesz sajtóirodájá most ezeket a mondatokat jegyzetelték el, hogyha egyszer szükség lesz rá, akkor legyen egy sablon, hogy mit kell mondani a mindenkori miniszterelnöknek ilyen helyzetben. Köszönöm szépen.